Sziasztok, én Destruktor vagyok, és most Mester MC Skype 6 kettőzni fogok, és ez lenne a harmadik rész. Hát akkor kezdjük is. Írom, hogy videó van. Oké. Chattet lejjebb. Ups. Chattet lejjebb. Így. És van nálam most egy mentő, meg pót, meg ilyenek. Amúgy most hát van így majdnem 3 stack OP, szóval itt a többi nálam van. Meg még egy csomó szett. Szóval, ha meghalok, akkor még lesz szett. Egy pici hangot azért adok. Így. Okay. Na akkor oda átmegyek. És remélem nem fognak lelökni. Nem. Elmész innen. Uksa. Senki. Akkor én ki akarnám lőni azt a gyereket. Ne! Azt hittem kilökte. Menj már innen. Picikét laggol a szara, úgy látom. Szűt. Ez mi? Jó, szerver lag. Azt kilökjetek. De úgy látom, nagyon kilökésre mennek. Amúgy, ja igen, szereztem egy mentőt is. Vettem egy Fiútól 15 OP-et. Ó, de kilökték szegényt. Ne. Azt a kurva! Meghalsz. Bocs, hogy öllek, de videó van. Oda bepuskollak és meghalsz. Minden úgy meg tudná lenni vascipővel. Oké, írtuk neki. Oké, valaki itt akar adni híd alatt valami. Mi is a neved? A Roland. Hát. Miért? Na mindegy, nem törődünk vele. Akkor ezt a lerakjuk. Oké. Egy olyan 16 perces lesz kb. A videó, ami most elég jó. Csak többször nagyon laggósz, úgy látom. Mert mi? Oké. What? Mi ez a lag amúgy is? Köszi. Köszi.
Akkor köszönjük a cuccot Roland Thenörcegnek, vagy mi a neve. Oké. Van aranyalmánk. Ami most még nem kell. Van oké. Roland Herceg. Oké. Akkor go ide ki. És elfutsz. Nem futsz el. Látom, a gyerek el van, hogy írogat nekem, hogy visszadom el szettjét. De hát nem. Hát elvesztette, szóval ilyen a játék. Ne, baszki! Azt a kurva, nem, azt a majdnem. Majdnem meghaltunk. Ne! Mindegy. Oké, még van még egy szettünk, most mentünk, de örülök neki. Úgy de kedves volt, hogy lelöktél. Oké, beiszunk egy ilyen. Ott fent még adni. Oks, most nem fognak lelökni. Remélem. Akkor. Oké. Oda nem megyünk, mert ott megint lelöknek. Nem fogsz kilökni. Az... Sem nagyon tudok nagyon jól PvP-zni valamitől. Oké. Ez jó lesz lelökni. Nem, azt hittem kilöksz. Hát nem nagyon akarnám ölni a defákat, de nekem jönnek. Most nem kéne meghalni. Megnézem, mennyi pénzem van. Ja, baszki, te van. Júj! Mész innen. Mész el innen. Sri. Nincs senki. Ottan fut. Most de jó, hogy ijászkodok mindenkire. Ne! Takarodj már innen. Azt a kurva, hogy laggol a szaró valamitől. Várjátok, felugrok ide és kiütöm az inventorimat. Csak előbb megölöm azt. Picsába esett. Akkor ez nem kellenek. Elég egy darab nyilvessző. Oké. Akkor mehetünk is tovább. Ezt a 2 speedet meghagyom a nagyobb PvP-re, szóval amikor valami erősebben fogok PvP-zni. Szóval azt ott vagy lent. Vagy, ja, ott van lent egy gyerek, azt megölöm, remélem diás. És persze, hogy diás. Ne, és beállt az OP-t. De ügyes vagy. Azt a kurva. Te erről kettőszti testvér. Mert te nagyon szeret. Remélem meg fogjuk tudni ölni. De amikor leáll az OP-ja, akkor sikerülni kéne.
Mi szar nem láttuk el be a sötétbe. És... nem tudtuk és meghalunk. Baszki, majdnem meghaltunk. Ne csász úgy hamarabb be fogok kopni. A kopásra állok jobban. Ennyiben beszélünk. Futunk spawnra. És nem löktek ki ez a Augian. És majdnem elkopott a szed. Végre valaki, amelyik nem írta azt, úgy ad vissza a cuccom, vagy ilyenek. Szóval normálisan így kiírt a GG. És mennyi magasod volt te? Béla OP Lajosa. Wow. Ezerek egy speedet is így. Speed 2 is volt, az jó. Aztán is egy Speed 2-je volt. És most gyors kit sárkány. És le tudtuk hívni a sárkányt, nem tudom hogy pedig. Beírtam ugye a videó előtt hamarabb. Na akkor kimegyek utoljára be azt, vagy hát így és akkor meg aztán végül. Most átjövök ide, hát hogy ki tudok csapni valakit. De hát úgy látom itt nincs senki. Azt hittem itt vannak hárman, de bent vannak abba az izébe. Átjövök megint ide, remélem nem löknek ki. De én azt ott kilököm. Azt mi a faszért nem tudtam kilökni. Azt a kurva! Neked aztán van egy kardod, papi. Hol? Nem futsz-e? Mondtam, nem futsz-e. Futni akart. Ebbe a videóban már 2 diás csaptunk ki, vagy 2 gyémántszetes, ami nem rossz. De azért még lehetett volna még egy 2-bel. Itt van fent egy gyerke, úgy érzem. Vagy nincs, ja nincs. Ottani az vette be az aranyalmát, vagy mi az almát. Nem, itt is van egy gyerek. Azt a kurva majdnem előttem. Szia. Szia. Kíváncsi vagyok, mennyi pénzt farmoltam. Majd, még nem lesz vége a videónak, még megnézem. Nem futsz el. Nem, itt idő. Ja, nincs itt senki. Meghaltok. Te is. Meg te is. Oksalást. Na még akkor még egy 3 percet vidizek és aztán vége. Azt hittem meg úgy most az a jó, hogy most nem lökött le senki. Szóval ennek lehet most így örülni. Leszek azért egy jó például, hogy kicsapjanak.
Na mennyi pénzem van? 31.950, ami nem rossz. Meghalsz. Most... Wow. Egy pici lag volt, azért bocsánat. De... Tudtam, meghaltál, vagy csak kilobbiztál? Gondolom meghaltál. Na akkor még egy perc videó lesz, és aztán meg vége. És meg is lenne a harmadik rész. Ez az, meghalt. Te is megfogsz. Amúgy egy kicsit nagyon laggol a szerver, mert annyira fagyogatnak itt az emberkék. Nem. Hát akkor itt is vagyok, akkor folytathatjuk még akkor. Még akkor még egy erőpotot beiszunk, és akkor még egy percet várok. Lehoztam amúgy így az FPS most 2-re. Ne, Jézus, hogy laggolok. Most ezzel a gyermekkel rámentünk. Most két végbe megyünk erre. Jó, de én már csinálom közben. Ne. Azt a kurva, most azt hittem lekoptam. Timon. Most ezekkel... Letímel. Ne, baszki, nem baszki, ne! Istenem, de szánalmas vagy. Jó, oké, tudok érni. Na mindegy, akkor ez a videó ennyi is lett volna, hogyha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, én Dr. voltam. Sziasztok!